ugye nemrégiben ugye az ukránok megtámadták a barátságkőolajvezetéket többször is egymás után, aminek nyomán ugye hosszú, többnapos leállások történtek a szállításokban. A szlovák külügyminiszterrel levélben fordultunk majdnem 50 nappal ezelőtt az Európai Bizottsághoz, mondván, hogy az Európai Bizottság korábban elkötelezte magát az európai országok ellátása szempontjából kritikus fontosságú infrastruktúra megvédése mellett harmadik országokkal szemben, akkor legyen szívesek fellépni. Erre a levelünkre tegnap előtt 47 vagy 48 nappal a levél elküldése után kaptunk egy választ Brüsszelből, amiben gyakorlatilag leírják, hogy mi ne okoskodjunk, mert itt semmi baj nem volt. Tehát a helyzet az, hogy az Európai Bizottság az joggal tarthat igényt egy névváltoztatásra, és innentől kezdve ukrajnai bizottságként működik. Ugyanis jól láthatóan Brüsszelben Ukrajna érdeke most sokkal inkább számít, mint az európai országok érdeke. Nem akarnék feltűnni úgy, mint aki többet tud annál, mint ami valójában, de egy dolgot egészen biztosan gondolok. Szerintem ennek a háborúnak még azért, az egy nagyon fontos oka annak, hogy ez a háború még nem ért véget, hogy egy elhibázott európai stratégia mellett tette le a garast az Európai Unió, és most nem akar szembesülni azzal a kérdéssel az európai politikai elit, hogy miért ezt a káros stratégiát választotta. Ugyanis mindaddig, amíg zajlik ez a háború, hogy ezt a háborút folytatni kell. És ugye aki időt nyer, életet nyer, amíg zajlik ez a háború, addig az európai politikai elitnek erre a kérdésre nem kell válaszolnia. Mint hogy nem kell válaszolni az európai politikai elitnek arra a kérdésre sem, hogy a háború izolálása helyett miért a háború globalizálása mellett döntöttek. Nem kell válaszolni az európai politikai elitnek arra a kérdésre, hogy miért hozott a háborús tűzre olajat öntő döntéseket tucatjával az elmúlt időszakban. És ez az igazán tragikus,